Száraz nyelvem kisebzett, égő fejem zavar, elindulok, mint egykor Csoma Sándor, hogy felkutassak minden magyar. Székelyek, ott a bérceg szikla mellén, üljetek mellém. Magyarok, ott a Tisza partján, magyarok, ott a Duna partján, magyarok, ott a Tóth hegyek közt, s a bácskai szőlőhegyek közt, üljetek mellém. Magyarok Afrikában, Ázsiában, Párizsban, vagy Amerikában, üljetek mellém. Ti esztán születők, s ti porlócsontú ősök, ti réghalott regősök, ti vértanúk, ti hősök, üljetek mellém. Száraz nyelvem kisebzett, égő fejem zavart, elindulok, mint egy Csoma Sándor, hogy felkutassak minden magyar. Székelyek ott a bérceg szikla mellém, üljetek mellém. Magyarok ott a Tisza partján, magyarok ott a Duna partján, magyarok ott a és március. Az első tavasz hónap közepe. Kimondottam így egyszerűen, ne féljetek, ne féljen senki se. Ne féljetek, nem tüzesednek át, halk hangolás után a versorok, nem temetni és nem lázítani, csupán figyelmeztetni akarok. Oly csöndben nő a versen, mint a fű, úgy duzzad, mint rügy duzzad a fán, nem szavalok, szavaltunk már eleget, nagyon sokat március idusán. Van nekem egy tanítom, igazi nagy nevelő. Gyökerekig leható, ő mondta. Csak úgy ünnep ez a nap, ha munkát simát összefoglalom. Magányos hangját zsivanyált el, lavina dördött. Most a kő alatt számunkra csak a csendes növekedés, valóban munkas imádság maradt. De szárny kell munkához, s imához is. Szárny, mely röpít, s forrás, mely enyhet ad. Tört szárny, beomlott útfő, mégis élet, mégis üdvösség az a régi nap. Gondold el, ha most is élne, hányan követnék a szellemét. Gondold el, ha most is élne, hányan támadnának haraggal rá. Jelkép lett a név, de forró fejét kőbe vésve láthatod sok íróasztalon. Gondold el, ha most is élne, milyen csendben hallgatnánk a verseit. Emlékezz rá, amikor kételkedve állsz, és nem tudod, hogy mit kell tenned. Emlékezz rá, amikor azt se vállalod, amit ma néked kell viselned. Gondold el, ha most is élne, hányan követnék a szellemét. Gondold el, ha most is élne, te ne feledd el az emlékét. Külvalák még, iskolás fiú. 15 éves, és az iskolázás rám nézve nagy nyűg volt, nagy nehéz nyűg, amely rajtam napestig szomorú csöröm föl, és még álmaimra is fölfölriasztott. Lerázni vágytam egy nyugodt magamról, s lerázni vágytam minden áron azt, már akkor úgy szerettelek, oly világ fölgyújtó szenvedéllyel, mint most szeretlek, drága szent szabadság. Gondolkodám a mód felől, miként szakíthatnám le rólam a bilincset, színészek jöttek, s elhatározám, közéjük állni és elmenni vélük el, habár a földhöz ragadt nyomor mindkét kezével átölelne is, habár apámnak átka, s anyámnak könnyű lesznek utitársaim, csak hogy szabad, vagy független legyen. S elmentem volna ám, de elátadó szándékomat tanítom, megtudám, s indulásnak napján elfogott, s nem csukás szobámnak ajtaját, s voltam, míg a színésztársaság határokon túl messze-messze jár. Sírás, könyörgés, lárma, mind hiány. Nem az fájt már, hogy nem leszek színész, de hogy maradni kényszerítenek.
kényszerítés égette lelkemet, mint örök tűz oltatatlanul. Itt láttam első esküvésem. Nagy és szent esküt mondék börtönökben, hogy életemnek egy fő célja lett, és ez a zsarnokság ellen küzdeni. És ez eskü most is oly szent előttem, amely volt az első pillanatban, verjen meg engem a hatalmas Isten, verjen meg még a más világon is, ha valaha ez eskü elfelejtem. Egész nemzetté tette a magyart, egymásra ismer rólad, és összetart. Szabaddá létét áldja benned a nép. Legyen sötét éj, vagy napfény körülöttünk, barsos erőszak bárhová taszít, keblünkre tűzve légy, és mondd el annak, hogy ahol állsz, ottan helyén a szív. Üdvözöllek, nemzeti színcsillag. Kemény szél fúj. Lángra kap a szikra. Vigyázzatok a házaitokra, hát ha mire a nap lehanyatlik, tűzben állunk már tetőtől talpig. Édes hazám, régi magyar nemzet, alszik-e csak a vitézség benned? Vagy apáink halálával elhalt? Illik-e még oldaladra a karz? Magyar nemzet, rád körül a sor.
lésze megint, ami volt a napok. Oly hatalmas harcos, ki szemével jobban övet, mint más fegyverével. A világot védtük hajdanában, a tatár és török világban. Olyan most, ha eljön a nagy munka, meg tudjuk-e védeni magunkat. Ó, magyarok istene, add jeleit, ha a fegyverkör és elközelít, hogy az égben uralkodol még te, a magad és néped dicsőségére. Ne legyen. A szurony erdőnek anyja van, akit úgy hívnak, hogy haza. Hanem ez az örök anya néma nem kiálthat. Tudták. Azt meg lehet ostorozni, meg lehet gázolni, testét szétdarabolni. Nem kiálthat. Fiam, segíts! De nem gondoltak arra, hogy minden egyes kardviselőnek van egy anyja otthon. És ha 200 000 anya elkezd jaj kiáltani, azt majd meghallja a nagy gyermek. Kiáltottunk. A pornő, az úrnő ment, írt, beszélt, ahol fia volt, és meghallották szavunkat. Ez egy rettenetes parancsolat volt. Az anyák hazaparancsolták fiaikat, és a fiúk hazajöttek. Nincs más időnk szeretni, mint Istenünk adott. Szabadság nélkül csókunk, akár a kő halott. Szabadság oldalán két ifjú üldözött. Szeretni egy időnk van két tűz között. Szívünk két tűz között, két ifjú üldözött. Szeres motok pergésben, szeres két tűz között. Nincs más időnk szeretni, mint Istenünk adott. Szabadság nélkül csókunk, akár a kő halott. Nincs csak egyetlen élet, és sok-sok halál. Egyedül vagyok magányomban, Isten megtalál. Hallgass rám, Duna völgye! Én őriztem neked évszázadok során át a magyar szellemet. Mikor török, Labant széttépett, megtipolt. Voltam menedék akkor.
Most add vissza a kölcsönt, és óvjad meg nekem, tisztán zengő szavam, és minden gyermekem. Ki tépet, rogyott, felégett mezőn, árkonát hozzád fut megmenteni a jövő zálogát. Hallod testvér, idézlek, segíts a szenvedőn, adj házat, álmot, s őrizzed a míg időn, míg tán emberöltön hozzám majd hazatérhet. Hallod, Gyula úrlánya, Sarolt üzeni néked. És ama 13 az aradi mezőről, Betlen úr és Mátyás szobra Kolozsvár főteréről, és Gábor Áron, s a vándor Kőrösi Csoma, és a segesvári rögből, ki meg nem tért soha. A fák, a szél, a víz is, mind, mind üzeni néked. Segíts, őrizd népem, s ne kérdezd, hogy meddig, én sem kérdeztem.